Sziasztok, én vagyok Visangol, és ez itt a Fireball and Water Gear játék, és most Ádám ezt szeretnénk kivinni. Na. És az első része, ha jól tudom. Az első rész lesz. Amúgy sziasztok! Nem tudjuk, hogy jaj. Mennyit fogunk kivinni, én vagyok a csaj, Ádám a csávó. Csávó, azt mondja. Jaj! Most ugye tudod, hogy neked itt ugranak te nagyba. Ja, ez nem Minecraft! Jaj, nem ezzel ugrok, oké. Jaj, nem szoktam le. Csajjal annak nehezebb lenni, mert Mesterem cím is teljesen más. Ez hogy kell? Azzal nem menj rá! Akkor hogy menjek én fel? Hát úgy, hogy mi? Ja, felugrok, jaj. Na, felbírsz ugrani. Gyere! Szerintem van vízhang. Várj, te maradj ott. Maradj. Szerintem van egy kis vízhang. Maradj rá. Kicsit lejjebb veszek a hangot. Jó, most én megyek rá. Szerintem ez jó lesz. Minden ugrok. Igen. Reméljük kibírjuk vinni az egészet 10 perc alatt. Hát az egészet biztos nem fogjuk. De több részben feltöltve. Igen. Szerintem ez a nap kivisszük az egészet. Kivisszük, nem biztos. Ki tudja, hogy Ádámot és már mikor viszik haza. Meg hát amíg én átkonventálom, meg minden. Egy pálya kész is. Jöhet a következő. A szegény gépemnek is azért pihenni is kell. Ezek ugrások. De maradj itt. Ezért lehet durván már. Most. De nem Minecraftból, mindig Minecraft-tól akarok ugrani. Minecraft-tól ugrani nem, ez hogy kell? Jó, másik az nem mozdult. Jaj! Láttad? Aha. Hát én itt nagyba béna vagyok most. Nem mi az. Újra neki. Lehet vízhangzik a hang. Jaj, nem. Írjátok meg kommentbe. Ja, írjátok meg kommentbe, meg azért, mert én is vissza fogom biztos nézni, hogy visszhangzik-e, akkor lehet, hogy nem mindegy. Jaj! Ott láttad? Milyen bug? Jaj! Az is mozog! Úristen! Azt mondtad, nem mozog. Enyém az nem Jaj, majdnem bezuhant. Jó, egy vágás. Egyre bénábbak. Vissza Na itt is vagyunk. is tértünk. Ez mi? Vissza is tértünk. És újra nekiugrunk. Neki vágunk. Előre megy lemente. És... Jaj. Nem ugrott. Elfelejtettem, hogy mindig Minecraft. Mindig így akarok Te ugrani. legyél már ilyen kocka. Jaj, nem jókor vágta. Átment. Figyelj. Aki mester. Na ez az. Mesterem cég. Mesterem C azt mondja. Mennyi? Maradj itt. Jó, jön a kocka. Kocka azt mondja. Kocka? Te most szórakozol? Kocka. Ja. Én lezuhantom veled. Majdnem, de mindig ezt akarom ugrani. De legyél már annyira kocka. Nem tudom. Na, jöhet is a következő pálya. Ó, szeretem azt a zenét. Ez olyan béna a zene. Király. Ezt láttad, egyszer ugrottunk. Nem, királylány, ugorjál már. Királylány, azt mondja. Királylány, repülj. Cigánylány. Szexi buli. Ó, én meg majd vagyok fent. Persze, hát én már itt vagyok a helyemen. Jaj. Még itt nagyba bénázgatok, gyerekek. Én már ki is nyílt az ajtó. Most azt szerezd meg. Nincs. Most. Ez mi? Ez mi volt? Menj be a Láttad? tűzbe. Ezt nem értem, hogy a tűz az mióta folyik. Igen. Tudod, ez egy ilyen játék. Jó, Igen. akkor jöhet a Szóval következő. lehetne láva. Jó, ugorj rá. Menj rá. Menj már rá. Na. Jó, ugorj fel. Kinyitom neked. Jaj! Aztán az őgybe bele ne essél. Menj is ki, ideje. Kinyitottam. Jaj!
Te nagyba bénázgatok még. Nem tudom honnan innen jobb beugrani. Ez az, igen. De a tűzbe belemehetsz. Jaj, ott a diamond szed fel. Ja. Na és le. Jó, ugorj akkor fel. Nehéz vagyok. Ja, jó kis nyögő hangok az a... Neked nem kell ott jó. Jó. Istenem, milyen béna vagyok. Jó, jó, vágunk. Akkor vágunk megint, mert Visszatértünk. vissza is tértünk. Ahonnan arra megy, ezt azt ugorjál be. Nem megy, Ja. nem bajok vannak. Jó. Na, lemente. Történelmi pillanat, és sikerült. Igen. Jó. Meg... Jó, ezt nem lesz már benne. Ezt már vágjuk, mert már meg is csináltuk. Bocs, hogy nem volt benne a videóban, de... De ezt is vagy ötödjére csinálsz újra. Hát Levente, Ezt az elején most én kezdtem. De ez... Jaj! Olyan hülye ez a zene, meg most egy billentyűz játszunk. egy billentyűzeten játszunk. Ja, Játszunk kézével. tanár úr volt. Igen. Levente, itt hagytál Diamond. Ja. Nem bírok lemenni érte. Levész, várjál. Lelök le, de figyelj, én nem bírok menni szerintem. Figyelj, gyere fel. Így gyere le. Nem lehet. Oh. Nem Istenem. engedd lejjebb. Jó van. De nézd már! Nem visz feljebb most meg. Jó, elnézést. Ja. Mit csinálok én itt? Azt láttad? Kilőttem saját magamat, figyelj. Lőjék ki, várjál. Nem, menjél végig. Ide megyek. Most ugorjál fel. Told le. Nem jó. Erre felé kellett volna rakni. Így. Figyelj, katapulta, bum. Visszatértünk egy másik pályával, mert És én most hol? Jaj, nem. sokszor próbáltuk újra. Igen. És Azt neked azt akarni is már. Nyom. Egy híró. Jaj, híró. Nyisd ki nekem a fehéret. Híró. Ó, azt láttad. Az erotikus hang. Jaj! Nem baj az. Várj. de ez ilyen düzéva. Hogy várjál, most nekem melyre kell venni? Ja, erre. Ez az feljumpoltunk. Ja, Ádám, most én nekem húzz le? Várj. Eljunk. Jó. Itt jó. Ez rajta kell maradni. Ja. Azt egyszerre oda kell Jó, ugranom. akkor vágás. Vissza is tértünk, a másikat sem sikerült megcsinálni, mert Igen. mi nagyon bénák. Igen. Ez egy olyan játék, amit nem Ami nem nekünk való. Ihom már. Annyira érsz. Azt. De majd Neked nem kell jönned. nekem is kéne okoshat ő. Nekem pontosan le kell mennem. Mi van most itt? Mit kell csinálni? Nekem most kellett volna maradnom. Tehát vagy én mondom, Ja. De én be fogom verni a fejemet. másik oldalon mentem. Én vagyok itt a jomb. Király. Figyelj ezt az ugrást, nem? Átment. Na, Figyelj, hogy bír kapartatni. De, nem. hát ez megcsinál. Várjál. Jó, Állj ide az Várj, megpróbálom megcsinálni, hát én megbírom. Fehéret. Nem bírod. Nem, Állj. Akkor az ott marad. Nem maradott. Várjál. Jó, hagyjuk. Nem hagyjuk. Az... Nem, várjál. Utcsó próbálkozás. De ez vidiből megy. Sziasztok, én voltam Kisangol.
Gyorsan le kell állítani